Most van az ebéd, kisfiam, igaz? Eszel még? Á? Zalán? Tess itt a helyedre a macskával. Miután a tölthető akkumulátor is a helyére került, a borotva majdnem kész. Úgy tűnik, a Braun automatái mindent elvégeztek. Vagyis Kicsit álmos. a végső simítás például rossz vitás. Zsagít a macskával az ágyat. Kifényesítést elcsomagol Igen. minden borotvának Őt is, meg a macskát. Mi van, babám, el vagy pilledve? Ahhoz fürge emberi ujjak kellenek, hogy helyre pattintsuk a hátlapot, és így a borotva vízálló legyen. Jó érzés, hogy az enyém az utolsó fontos feladat a Igen. gyártásban. Na, kiveszlek, az beviszlek az ágyba, jó? De még mielőtt kiszállítanák, Jaj, te mosolygós, mi van? komoly